kezdjük ott a történetet, hogy 48-ban a családi gyár álmosították. Álmosították, igen, erről van egy aranyos kedves történetem, amikor beállítottak, hogy lefoglalják ott a dolgokat. Természetesen nem tudom, ez hogy zajlott akkor, de apám éppen ott volt, és megkérdezte ott ezeket a hivatalnokokat, hogy a biciklimet azért elvihetem. Eléggé vicces, így visszagondolva erre, hogy még azt is félteni kellett, hogy elviheti. De aztán azt elvihette. Elvihette, így van. Ezt megírta. Így van. És akkor utána, tehát amikor már nagyon lebegett a levegőben ez az államosítás, hogy be fog következni, akkor azt tudom, hogy a nagyapám az egyik lányát, aki gyógyszerész volt, fölküldte Budapestre, hogy vegyen gyorsan egy lakást, hogy legyen nekik majd hova költözni. De ennek ellenére ez csak később történt meg, és ők Balatonbogláron vészelték át valahogy, nem tudom mennyi időt, de... Ott vettek valamit? Nem, ott béreltek valamit, és akkor ott vészelték át ezeket az időket. Igazából nem tudom, mikor költöztek fel a Naphegyre, a Tigris utcába. De azt találta a Lonci néni, azt a lakást a Tigris utcába. Igen, azt a lányuk a gyógyszerész vette. Így, hogy szóba került ez a gyógyszerészet, ez azért érdekes, mert hát ez is úgy történt, hogy milyen szakmát választottak a gyerekek. Ugye 4 gyermeke volt Szabadvári Ferencnek, és 4 évente születtek, lány, fiú, lány, fiú. És hát az elsőre azt mondták, hogy ő úgyis hamar férjhez fog menni, és olyan butácska, ő lesz a titkárnő. Második volt édesapám, őt elküldték ugye a szappangyár miatt, hogy akkor tanuljon kémiát vegyészmérnöknek. A harmadikat elküldték gyógyszerésznek tanulni, mert arra is szükség volt a kozmetikai termékek miatt. És a negyedik gyerek, az már az államosítás után született, ő már tanulhatott, amit akart, ő geográfus lett. A nagyszülők a Szemeringen is ismerkedtek meg, ugye? Igen, a Szemeringen ismerkedtek meg, a nagymamám az ott volt a szüleivel, fölmentek egy pihenésre vagy síelésre, és akkor a, hogy is volt a nagypapa, ja, hogy a, igen, a nagypapa pedig éppen hazajött a háborúból, ahol ő önkéntesként dolgozott, huszárként, és itt csak az jut eszembe, hogy saját pénzen kellett előállítani a lovat, meg a huszár egyenruhát. Tehát ez is nekem egy érdekes adalék volt, nem tudtam erről, hogy ez így működött. És ő is fölment a Szemeringre, amikor szabadságot kapott, és a nagyszüleimnek a szülei, az anyái, azok barátnők voltak. És akkor méltatlankodva fölrohant a Szemeringre, és azt mondta, hogy amíg én a háborúban vagytok, ti itt élvezitek az életet, és nagyon fölháborodott, és akkor a nagymama valami párnát vágott hozzá, valami díszpárnát, és így jött az ismerkedés, tehát hogy az anyák voltak barátnők. És éppen valóban ez is érdekes, hogy ugye a fiunk a háborúban harcol, és mi pedig addig elmegyünk a Szemeringre, már csak megszokásból is pihenni. Furcsa, igen. Ez valóban furcsa. És, de hát szerencsésen visszajött, és akkor visszajött, hogy volt a gyárnak a szervezés? Erről ugye ő azért elég aktív közéleti ember. Így van. A gyárat abszolút mértékben a nagymama szervezte, tehát ő szerintem sokkal jobb. Ő bécsi lány volt, ugye? Ő bécsi lány volt, igen. Polgár lány, aki dolgos volt, jól szervezett. Hát művelt volt, jól szervezett volt, tehát értett a szervezéshez, nem tudom hogyan, de ő vette a kezébe a gyár irányítását abszolút, ismerte ott az embereket, a munkásokat. Édesapádnak boldog gyerekkora volt, tehát azért egy jó környezetet tudtak. Jó környezet, érdekes módon ennek ellenére meglehetősen puritán volt. Tehát az is érdekes, hogy jó módban éltek, de nem volt ez egy fényűző és luxus életmód, hanem abszolút pragmatikus. És hol volt a házuk vagy lakásuk Kőszegen? A házuk az a jelenlegi főtéren volt,
abban a házban laktak, ahol aminek a kertjében a nagy platánfa áll. Uh-huh. Alul volt egy bőrbolt, mert ugye akkor az még családi. A családi vállalkozás bőrökkel, tehát valahogy így jött ez, hogy bőr, cserzés, kellett hozzá a víz, Kőszegen volt víz, a bőr és a szappan az valahogy rokonok, nem vagyok vegyész, nem értek hozzá. De akkor évtizedek óta a család ezzel foglalkozott? Igen, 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 ezt hozták szállt. Tulajdonképpen, én úgy tudom, hogy Németországból vándoroltak be, jöttek ide, miért pont Kőszegen telepedtek le, azt nem tudom, de... Hát most mennyibe, tehát másutt is, igen. De aztán Kőszegen is. Nyilván, igen. Mert megérte, mert ott jól lehetett kereskedni ezzel. És akkor, tehát ott laktak a főtéren, és a gyerekek jó iskoláztatást kaptak, volt magántanár, volt, tehát ott jártak iskolára. Hát erről van egy másik aranyos történetem, hogy nekem két fiam van, és nagyon szerettem volna egy harmadik gyermeket. És akkor a keresztanyám, aki kőszegi, és a legidősebb lány volt, ugye, aki titkárnyaként dolgozott a gyárban, azt mondta, mert neki mondtam, hogy de hát Kukszinéni maguk is négyen voltak testvérek, és azt összecsapta a kezét, de hát mit képzelsz? Hát ott volt gyereklány, volt nevelőnő, volt cselédlány, volt szakácsnő, volt kertész, volt sofőr. Hát úgy föl lehetett nevelni négy gyereket. Hát igen, szocializmusban önerőből azért az kicsit más. Igen. De valami téged emiatt rúgtak ki a kisből is. Miért? Nem. Arról volt szó, azt mesélted egyszer, hogy itt egy női szerepek, és hogy akkor hogy lehet háztartást is vezetni, hogyha van hozzá segítség. Igen, teljesen lazán mondtam azt, hogy hát végül is akkor, ha a nő dolgozik, akkor természetes, hogy egy cselédlány. Most erre a szóra ugrok mindenki. Azt el tudom képzelni, nem tudom, hogy hányban volt, de akár hányban is volt erre. 80-as évek, 78-79. Hát igen, akkor el tudom képzelni, hogy erre ugrok. És akkor tehát volt a gyár, ami eltartotta a családot nyilván, igen. És akkor mit tudsz hát ugye jön a háború 39-40-41, mit tudsz ezekről az évekről, hogy az édesapád... Tehát akkor 40-41-ben már az egyetemre járt. Igen, ő egyetemre járt, és amikor utolsó éves volt, akkor az egész évfolyamot kimenekítették Dresdába. És gyakorlatilag ott fejezték be az utolsó évet. Hát nem tudom, mennyire volt ott oktatás, de az a helyzet, hogy pont Dresdában élték át a nagy szőnyegbombázást, erről nagyon sok történetet hallottunk, és az volt az érdekes, hogy a dresdai bombázás napján ez a társaság, aki ott túlélt, az minden évben összejött ezen a napon a Gellért sörözőben. Amikor apu már idősebb volt, én kísértem mindig el, én vittem el autón, és hallatlanul érdekes volt hallani ezeknek az idős mérnök embereknek a... És hogy érték meg? Mert ahogy édesapád megélte, ugye azt olvastam, és benne is van a könyvben, amit én abból tudtam rekapitulálni, de a többiektől mire emlékszel, hogy mit meséltek? Mert ő arra azt írta meg, hogy a legkelemetlenebb az egészből az volt, hogy valaki ugye a fenek... Igen, mindig a fenekébe harapott, amikor... Igen, igen, mert annyira rettegett és gyötörte őt. Tehát ő az egészből ez maradt meg. Hát körülbelül ez maradt meg. Hát a többiek ezt úgy érték meg, hogy örültek, hogy átérték, hogy borzasztó volt. Meg hát ez az összetartás olyan érdekes, hogy ez egy olyan élmény volt, hogy tényleg utána mindegyiknek a haláláig összejártak. Hát az utolsónak, aki még élt akkor, aput túlélte, a dr. Incédi János, ő is neves vegyész volt, és Veszprémben volt professzor, ő neki még a temetésére el tudtam menni Vácra. De ezek úgy az fejemben vannak, hogy a Gellért sörözőben minden évben azon a napon összejöttünk, és akkor én, mint kísérő ott voltam, érdekes volt hallgatni, megnézni őket. Tehát mindegyik egy nagy tudású, művelt úr volt, halálúdvariasak voltak, rettenetesen műveltek voltak, jó volt velük beszélgetni. És ennyi az életük egyik meghatározó élménye volt fiatal emberekként. Ez. Így van. És én tudom, hogy túl is élték. Tehát ott akik ott voltak, igen, igen, és onnan elég kalandosan értek haza, vonaton, teherautón, ahogy tudtak, úgy jöttek haza.
Igen, a nyári naplóban meg is írta a nagyapát, hogy bizony, tehát nem tudták, hogy mi van a gyerekkel, hónapokig bizonytalan. Igen, így van, nem tudták, és végül egyszer az volt, hogy ez a Puksi nagynéném, aki aztán kőszegi lakos maradt, a ház ablakából kinézett, és akkor fölkiáltott, hogy ott jön a Feri gyalog. Tehát jött a határ felől valóban gyalog, és ez volt a visszatérés. Mit mesélt a apád a nyilas hónapokról? Mert ugye ebben a nyári napról van, amit emlegetek, és amit szintén föltöltünk, ott azért megírta, de hogy esetleg mesélte valamit. Ez egy elég durva időszak volt, amikor lerabolták gyakorlatilag a... Nem mesélt, hát bennem ebből a naplóból az maradt meg, hogy amit nem vittek el a nyilasok, azt elvitték az a kommunisták utána. Ennyi. Nem hát meg ezt nekem, bocsánat, hogy a szabadba vágok, hogy nekem az volt ebben a nagyon izgalmas, hogy ugye erről egyébként valóban nem mesélt, tehát nekünk az unokáknak is az államosítást az valahogy így mindig a kommunisták által való államosításnak gondolta, és a nyilasok által való államosításról van ez leírva, amikor a motorbiciklét megkérdezte, hogy haza viheti-e, és hogy azt hiszem, hogy az addigi kazánfűtő volt az, aki bement hozzá, igen, és mondta, hogy mostan, tehát hogy volt nála valamilyen okirat, vagy nem tudom, valamilyen pecsétes papír, hogy őt akkor mától megbízták a vállalat vezetéssel. De ez már a kommunista, tehát az 48. Vagy ez a kommunista volt? Ez a kommunista volt. Itt a, semmi, csak hogy 44-ben, hát ott leírja a naplóban, ebben a visszaemlékezésben, amit ugye nagyon érdekes, hogy ott a háború után készítettek, tehát aztán folytatták, de 45 nyarán, ugye ott pont ezt írja le, hogy azokban a hónapokban mi történt, hogy az árukészletet visszatartották a nyilasok. Tehát gyakorlatilag leharcolták a nyárat. Tehát újra kellett a háború után tulajdonképpen teremteni. Nem teljesen, de azért nagy részt. És hát ugye itt az a tragikus, hogy újra teremtették, és 3 évvel később. Ez így van, de sokakkal megtörtént. Persze, ez abszolút. Jó, és akkor én úgy is írtam meg ezt a történetet, hogy ugye hát kétszer hagyta el Szabadvári Ferenc Kőszeget, egyszer, amikor ugye elment a sasbehívóval harcolni, mert nem tehetett mást, várta, hogy a kiugrási kísérlet sikerüljön, nem sikerültek, nyilván akkor csatlakozott a műegyetemisták, hogy másodszor, hogy 48-ban, akkor megint csak nem tehetett mást, mert Kőszegen nem volt számára lehetőség, kénytelen volt Budapesten folytatni az életét. És akkor mit csinált? A nagyapám? Igen. A nagyapám az... Tehát abszolút ott álltak jövedelem nélkül, illetve nem mondok igazat, mert a nagymamának, mint bécsi lánynak voltak bérházai Bécsben, ahol a lakások ki voltak adva. És bocsánat, nem jutott eszükbe, hogy esetleg átmenjenek Bécsbe? Jó, az akkor még persze ez... Nekik nem, érdekes módon, de például 56-ban a nagymama mind a 4 gyerekét küldte volna, hogy menjenek nyugatra, de egyik sem menj nyugatra. Erre így konkrétan emlékszem. A nagypapa az valami, egy Mütex nevezetű műanyag vicskeket, vaszkokat gyártó, ilyen fröccsöntő üzemben helyezkedett el. Állítólag ott rengeteg ilyen deklasszált elem volt, akinek ugye a származása miatt nem nagyon kapott máshol állást, és ott dolgozgatott a nagymamának a bécsi lakások kiadásából volt bevétele, de ez is úgy, hogy nagyon szigorúan az államon keresztül jött az összes. De ezt nem kérdezett, hogy tudott a pénzt? Hát csak így volt egy ügyvéd, aki direkt erre szakosodott, nem emlékszem már a nevére, aki nyilván több ilyen ember is volt, akiknek ezt intézte, az állam természetesen leszette belőle a sápot, olyan árfolyamon váltotta, de végül is ez volt az a tartalék, ami öregkorukra segített. Megmaradt bevétel. De ez egészen fantasztikus, hogy ők nem mentek el, hanem megmaradtak itt, miközben volt egy ilyen lehetőség. Azért ez elég extra. És ez azért volt szerintem, nem akarok, ez azért volt, mert annak jön, hogy osztrák lány, ő mégis magyarként. Ő magyar vallotta magát, annak ellenére, hogy sose tanult meg tökéletesen magyarul, tehát mindig egy-egy német szót belekevert, vagy rosszul ragozott, de ő abszolút magyarnak vallotta magát. Azért ez nagyon megható, hogy egyébként. Pedig a nővére is például Bécsben él, tehát lett volna hova menni, így van. Simán. Így van.
Igen. És akkor édesapád pedig ugye Budapesten folytatta az életét, de hát a műegyetemen aztán kellett még egy vizsgát tennie, tehát ezt a Drezdait azt nem fogadták el, de nyilván simán megszerezte a diplomát, és mit csinált utána? Tehát amikor Kőszegről jött, és átkezdődött a fővárosban. Amikor befejezte az egyetemet, akkor visszament. Visszament Kőszegre, de utána, az államosítás után. Ja, az államosítás után. Az államosítás után följött, és a műegyetemen helyezkedett el. Én ugye emlékszem, természetesen akkor még nem éltem, tehát nem tudok róla túl sokat, de hát az egész életét a műegyetemen töltötte. Ezzel kapcsolatos ilyen keserű emléke volt neki, vagy keserű megtapasztalása, hogy mint volt rossz származású, nagyon lassan haladt előre a ranglétrán. Igazából az összes tanítványa megelőzte őt, ezt nagyon nehéz lehetett földolgozni, és tulajdonképpen akkor menekült az írásba apu, de főleg szép irodalommal foglalkozott. Nagyon szegények voltunk, amikor mi megszülettünk, én emlékszem erre, hogy az 50-es években mindenki szegény volt, de tényleg egyen mackó ruha, ugyanaz a mackó ruha minden gyereken, ugyanaz a csehszlovák cipő minden gyereken, és tehát őt ez végig kísérte a rendszerváltozásig, hogy ő rossz származású volt, és nem jutott előre a ranglétrán, pedig amikor már mi megszülettünk, mint gyerekei, akkor anyunk sürgette őt, hogy valami bevétel is kellene. Mi lenne, ha nem szép irodalmat írnál, amit soha nem fognak kiadni, hanem a saját szakmádban tudománytörténettel foglalkoznál. Hát, hogy így jött a tudomány? Hát most itt van nálunk, elhoztam néhány füzetet, ez az a nagyapámnak maga a szép irodalmi munkássága, amiről én nem tudom, hogy pontosan miket tartalmaz, mert egy része le van gépelve a nagymamám által, egy része még teljesen szabadon kézzel írott, van legalább 30 ilyen A4-es méretű füzet, az is lehet, hogy valamilyen értékes szép irodalmat vagy egyéb prózát rejt, nem tudom, gondoltam most rá, hogy valakivel begépeltetem, és akkor hát, ha valami jó dolog jön ki belőle. Én egybe olvastam bele, aminek így csak így véletlenszerűen levettem a tetejéről, az nem tudom, hogy annak mi a fantázia neve, de az arról szól, hogy hogy az idős professzor már kora reggel 7-kor benn volt az egyetemen, hogy ne kelljen hallgatni a felesége zsörtölődését. Most ezt nem tudom, hogy ez önéletrajzi ikletésű, vagy sem. Nem tudom. Minden esetre aranyos. Mi gyerekkorunkban sokat hallottunk arról az írományról, aminek Poloska nélkül ez volt a címe. Ezt valamilyen módon sokat emlegettük otthon. És a leangoló történet, amit mondtuk, ez rémlik neked? Nem tudom, tehát ezeket én vagy nem olvastam. Hát ez nagyon különleges, és ugye az ő önéletírásából, vagy visszaemlékezéséből, amit én használtam most, amikor megírtam a történetet, abból ez egyáltalán nem merült ki, hogy ő hogy lett tudománytörténész. Az világos volt, hogy őt mennyire nyomasztotta, hogy ugye nem tud előre haladni, és ez a származása miatt volt, ez kiderült, de ez, hogy ő, neki volt egy ilyen szép irodalmi vénája, az nem. Hát valahogy így jött a váltás, hogy átnyergett a tudomány történetre, hogy tulajdonképpen egy anyagi kényszer volt. Ti hányan voltatok testvérek? Mi ketten vagyunk testvérek. Hát azért az is egy család. Velünk élt a nagymama, édesanyám anyja, úgyhogy tulajdonképpen öten éltünk egy udvari lakásban. Egy ilyen függő folyosós udvari lakásban. A városon megint? Budán, az 12. kerületben, a Márvány utca 29-ben. Én emlékszem még erre, tehát konkrétan emlékszem a házra és a körfolyosóra is, és utána költöztünk egy ilyen eléggé nehézkes lakáscserével a Tarcsai Vimos utcába, és anyuék ott éltek halálukig. Hogyha édesapádról, mint emberről kéne beszélni, akkor mit mondanám? Hát én azt mondanám, hogy egyrészt remek humora volt. Tehát én annyira boldog vagyok, hogy ez például a leszármazottakban, így Gábor fiamban, meg a másik fiamban is újra megtestesül. Tehát remek humor, és humorérzékkel azért sok mindent végig lehetett csinálni. Végtelenül udvarias volt, végtelenül úriember volt, ahogy
mondanám, én őt nem láttam máshogy, csak zakóban és nyakkendőben. Tehát ha hazajött, akkor is abban vacsorázott, abban ült le az íróasztalhoz. Ez egy ilyen emlékem róla, hogy mi akkor már volt tévé a 60-as évek vége felé, és mi gyerekek ott nézzük a tévét, és apu meg ír az íróasztalnál, és írja a kockás füzetekbe a műveit, és akkor még ugye nem volt. De bocsánat, akkor az még a szép irodalom, vagy az már inkább a tudománytörténet? Nem, az már a tudománytörténet volt, tehát anyukámnak a noszogatása az hatott. Akkor. Volt apunak a dr. Erdei Ferenc professzor a műegyetemen, aki őt ebben támogatta, és segítette, és tulajdonképpen talán az első ilyen mű, nem tudom, tényleg nem tudom a megjelenések sorrendjét, de az analitikai kémia története volt. Így van, ezeket ő leírja. 61-es, azt hiszem. Igen, azt hiszem, hogy Erdei László, de ez most... Erdei László. Igen. De ez most nem is olyan érdekes, de valóban az ő tanszékén volt, ami egy analitikai tanszék volt, és ott kezdett el aztán ezzel. Igen. Én, ha visszagondolok, mindig érzem, még most is, ott van az a C épület a Gellért téren, amikor bementünk hozzá, alapsorban volt az irodájuk, és azt a nagyon kellemes vegyszerszagot lehetett érezni. Még gyerekként arra emlékszem, hogy apu otthon ilyen látványos kísérleteket mutatott be nekünk, hogy ezt a kettőt összeöntjük, akkor föllobban, színes lesz, tehát próbált úgy minket kicsit errefelé vezetni, hát ez... Kevés sikert. Kevés sikert. Mi a szakmád? Mi a szakmád? Én építészmérnök vagyok. Építész, hát igen, akkor a... Tulajdonképpen az apu érdeklődése azért mindig a történelem volt. Tehát gondolom ennek az a környezet is, hogy ő Kőszegen nőtt föl, ennek is köze volt hozzá, hogy... Hát ő meg is írja ezt, hogy őt a történelem érdekelte, csak ugye a családi ügy miatt kényszer vitte őt a vegyészpályára, de őt a történelem érdekelte. Igen, de milyen érdekes és kombináció, hogy így az édesanyját hatására, meg az Erdei professzor hatására megtalálta azért a maga útját. Mert tudománytörténészként viszont hát egy kiemelkedő karriert futott be, tehát ez igen, érdekes ez az eskanyar tényleg, hogy áttért a kedvenc területéhez, a történelemhez, és engem nagyon meglepett, tehát tínédzserként minket ez nem nagyon érdekelt, hogy apu mit ír, de amikor olvastuk a könyveit, én rájöttem, hogy rettenetesen olvasmányosan írt. Tehát nagyon kellemes volt olvasni. Tehát nem az a szűkemben szakirodalom, vagy száraz szakirodalom volt, hanem kifejezetten regényes volt, érdekes volt. Igen, és nagyon meg, és hát ugye nemzetközi elismertséget is szerzett. Igen, ezen, igen. Ez mindenki elismeri, hogy ugye a Görög Sándor is ismerte, meg más vegyészel is beszélgettem mostanában. Róla is mindenki elismertő tudománytörténészként kiemelkedő. Igen, hát talán ez inspirálta arra, hogy ne hagyja abba, annak ellenére, hogy ez a keserűség, hogy ő lassan jutott előre a szakmai létrán, ez őt nyomasztotta. Nem emlékszem pontosan az évszámra, amikor ő átkerült a Műszaki Múzeumhoz az egyetemről. Ő megírta azt, most is emlékszem fejből, de igen. Most már valamikor azt mondom a 2000-es, vagy lehet, hogy 90-es, de szóval rendszerváltás után volt. Igen, de hát ne, amikor a múzeumhoz került? Nem, az már ilyen 78 körül már volt. Már olyan korán? Akkor bocsánat. Igen. Tehát az én gyerekkoromban, ugye ezt csak azért teszem, hogy egyébként 78-ban vagy 79-ben nevezték ki, de ezt azért tudom, vagy nekem a múzeumi élményem az egyrészt a Traubi szóda, tehát hogy akárnyszor bementünk a nagyapámhoz, mindig volt a hűtőjében Traubi szóda. Ilyen nagy hangszigetelt ajtók voltak, és mindig ott volt a Mikulás ünnepély. Tehát, hogy ott, mert hogy ő egy ilyen aktív közösségi ember volt, nem? Tehát, hogy akárhova ment, mindig szervezett valamit. Tehát, hogy ott megszervezte az ilyen szabadság kis köreit, amennyire én tudom. Tehát mindig voltak névnapozások, születésnapozások, Mikulás ünnepség, karácsony. Mi volt még az egyetemen? Színjátszókört csinált a analitikai kémiai tanszéken, nem tudom, minek öltözött, de mongol bölcsnek, vagy nem tudom, tehát be is öltözött. Igen, tehát apunak a... Tehát megteremtette ezeket a civilek, szférákat, akárhol ment. Humorát és a jó kedélyét említeném meg. Másik pedig, hogy remek előadó volt, tehát ennek megfelelően imádott előadni, azt sose gyakorolta otthon egyébként, érdekes módon.
készült rá, de hát csak ott élőben hangzott el. Mindig ő szívesen adott elő angol vagy német nyelven, nyilván a német volt neki a jobban készhez álló. Szenvedélyes ez a szép irodalom, tehát én úgy gondolom, hogy hogyha ő ezt hátrahagyta, és ez nektek megvan, szerencsés mondom, akkor hát ez mindenképpen érdemes. Hát és azért van Kőszegen egy pici szép irodalmi hagyomány, tehát azért ez nem teljesen ismeretlen, ugye a Csernel István például, hogy más nem mondja, már diákkorában verselt, éppen most küldött át nekem a Söptenyre néhány ilyen kéziratos verset, amiket ugye ő hátrahagyott. És hát nyilván van a Tatai Sándor, a Kőszegi Imre, akiről... Kristóf testvérek. Tatai csak ugye egy rövid ideig élt ott, de azért ott élt a Kőszegi Imre, ugye a Töltemi regényét, a Kristóf Ágot, tehát csak a Kőszegi is lette. Igen. Így van, tehát azért van egy kis irodalmi hagyomány, úgyhogy, úgyhogy érdemes volna legalább megtudnunk, hogy tulajdonképpen itt mi is van. Ha ez téged nem... Hát nem zavar, azért zavar. Mosolygok, mert én beleolvastam, de ezt rá tudom. Jó, hát a Péter Bokányi Péter kollégánk az intézetnek, az ösztöndíjas ősenek a kötetnek az egyik szerzője. Hát lehet, én hogy történész vagyok, hát hadd ítéljél meg, hogy... Igen. Meg itt nem csak arról van szó, hogy igazából mint szép, hogy milyen, ami mennyire értékes, hanem arról, hogy hát mi találunk ebben bármit, például ami meg van valami közeg Kőszeghez, vagy egyáltalán mi az a kulturális közeg, amiből mozog, amiben gondolkodik, ezt azért érdemes egy kicsit elemezni. De ezek még akkor születtek, amikor már az egyetemen tanított, ugye? Persze, az egyetemen dolgozott, csak még nem kezdett el publikálni tudománytörténetben. Igen, ott eltelt jó pár év, azt hiszem, amikor mielőtt elkezdett publikálni. És már valóban igen. Volt 48-9, igen. Amikor igen. Budapestre ment, akkor ütön az. Tehát ez nem ilyen diákkori dolgok szerintem. Nem diákkori. Nem, ezek később. Bár vannak diákkori versek is, azt most nem hoztam el egyébként, mert megtaláltam otthon egy ilyet, hogy Szabadvári Ferenc költészetének gyöngyei. De az egy ilyen gimnazista. Na, azt például nagyon érdekes volna, mert az még a Kőszegi korszak. Az Kőszegi. Úgyhogy én nagyon örülnék, ha meg tudnánk szervezni, hogy akkor ezt a szép irodalmi hagyatékot nevezzük így, hogyha ezt valahogy tudnánk digitalizálni, természetesen ebben tud az intézet segíteni, és akkor, szuper. És akkor ez jó lenne, ha meg lenne, és Péternek majd megnézi, ő sem olvassa. Én történész olvasom el, és hát és természetesen független attól, hogy lesz-e kiadó, amelyik érdeklődik, jó, ezt nem hát tudom garantálni. De hogy ami ebből számotokra elfogadható, azt esetleg tegyük föl erre a honlapra, az érdekes. Persze. Persze, hát az ő munkásságának a része. Én soha lehet már követtem, hogy ilyeneket nem is fogok már, azt hiszem, úgyhogy büszkének kell erre lenni, mert hát azért erre egyetem mindenki képes. Meg ugye olyan szempontból is érdekes, hogy látjuk a pályáját, hogy a tudománytörténetet megelőzte akkor egy ilyen korszakon, amiről én például nem tudtam. Kristóf Ágotánál tudjuk, hogy ő mielőtt ugye megírta a nagy regényeit 50-es évei elején, hogy milyen fajta novellákat írt meg verseket. Tehát ott van egy előzmény, és ez teljesen látható is. Úgyhogy ezt úgy is felfoghatjuk, mint kvázi előzményét mondom a műveknek. Úgyhogy egy történész mindig így gondolkodik, hogy nekünk nincs semmi érdektelen és értéktelen. Nekünk minden számít, amit ő valaha csinált. És nagyon szerint te hogy élted meg? Ez egyszerűen egy közösségi ember volt, jó humorú ember volt. Én úgy éltem meg, hogy én nagyon sokat láttam a nagyapámat szerepelni, tehát nagyon sokat láttam őt a hivatalos életében, mert minket előszeretettel elvitt magával ilyen nem tudom, kiállítás megnyitókra, meg konferenciákra, meg nem tudom, sok előadást tartott az akadémián is, tehát azokra is mentünk. Egyébként meg amikor nyilvánvaló módon csak egyszerűen nagypapaként funkcionált, akkor is folyamatosan mesélt, tehát én arra emlékszem, hogy ugye Balatonon nagyon sokat voltunk a nagyszüleinkkel, tehát Balatonon is rengeteget sétáltunk föl alá, Balatonfüreden. Azt hiszem, hogy azok a füredi nyaralók is egyébként úgy jöttek, talán ennyit ez még megér, hogy amit az anyu említett, hogy a 70-es évek elején, vagy a 60-as évek végén lettek eladva ezek a bécsi bérházak, igen. És akkor ott is, hogy ugye akkor most már nem a bérleti díj lett meg vámolva az állam által, hanem ugye az értékesítésnek a díja, de ott is valami hihetetlen inkasszóval, vagy adóteherrel, de hogy akkor ugye abból lett
a nagyapámnak, meg a három másik testvérének balatoni nyaralója, ami el lett adva, nem tudom, Bécsbe hány bérház. Aha, és akkor abból lett egy nyaraló. Igen, ebben aztán sokszor belegondoltam, hogyha mondjuk azokkal a bérházakkal megvárjuk a 90-et, akkor... Az egyik akkor neked nem is kéne dolgozni. Az egyik bérház elég sokáig meg volt, mert amikor az én férjem Ausztriában dolgozott, akkor ő még az egyik lakásban lakott. Igen. Tehát nem a bérház, de egy lakás még elég sokáig megmaradt. Istenem. Szóval az egész család igaz meg. Igen, hát véletlenül igen. Na és akkor így lett a Kuxi néninek is Balatonfüreden egy nyaralója, a nagyapámnak is, meg volt másik kettő. Tehát, hogy akkor ott sokat sétáltunk, állandóan mesélt, nem tudom, a történelemről mesélt egyébként nekem, és sokszor elmondta, hogy őt egyáltalán nem érdekelte a kémia, mint olyan, tehát, hogy ez nem volt opció, én úgy tudom a családi asztalnál, hogy majd ő mondta, hogy a történész szeretne lenni, és mondta, hogy Ferikém, nekünk szappangyárunk van, te vegyészmérnök leszel. Hát, hogy ez egy ilyen, ilyen zéró összegű játék ez volt. Ez fájt neki, azt hiszem. Szóval nem csak az fájt neki, hogy nem ment előre a ranglétrán az egyetemen, hanem előtte az fájt, hogy nem választhatott szabadon. Meg egy nagyon bohém ember volt, tehát, hogy egyébként akkor, amikor kiszakadt ebből a hivatalos tudományos közegből, nem tudom, Füreden az egyetemi strandra jártunk, tehát ugye az most egészen még ez évig túlélt, tehát még idén lehetett ott strandolni, és érdekes módon, mint az ilyen indiánok a rezervátumban, néhány ilyen még akkor leszármazott egyetemi dolgozónak a, nem tudom, a gyerekei, unokái még ugyanúgy oda járnak strandolni, de most már csak egy ilyen zsebkendőnyi terület van, tehát ott mindent körbevesznek a szállodák, meg a jachtkikötők, meg nem tudom micsoda, de oda a nagyapám például még szalmakalapba ment, rózsaszín tornacipőbe, nem tudom, bermuda nadrágba, tehát hogy szerintem az életben nem mondta volna meg róla senki, hogy ő egy egyetemi, igen, hogy egyetemi tanár. És egyébként pedig akárhány lányt bemutattam neki, én nem tudom, tehát a nagyapám nagy lendülettel táncolt mindenkivel az én szalagavatómon, ugye kézcsókkal köszönt mindenkinek, tehát ilyen nagyon udvarlósan, de nagyon udvariasan beszélgetett tulajdonképpen minden nővel, akivel csak úgy találkozott, tehát legyen az fiatal vagy idős, és hát egy nagyon jó humorú ember volt, tehát igazából rossz kedvűnek szerintem soha nem láttam. Így van. Igen, és a rendszerváltást hogy élte meg? Hát a rendszerváltást úgy élte meg, gyakorlatilag ő jobban volt az Antal Józseffel, és azt hiszem abban az időben a kereszténydemokrata pártba be is lépett a rendszerváltás után, amikor a kereszténydemokrata párt létrejött, és jobban volt az Antal Józseffel, össze is jártak, mert ugye Antal József orvostörténettel foglalkozott, kémia történet, voltak konferenciák, ismerték egymásról. És én azt hiszem, ez a barátság is hozzájárult ahhoz, hogy édesapámnak a rendszerváltás után úgymond elégtételt okozott az, hogy megkapta a Széchenyi díjat, hogy egyetemi professzor lehetett, tehát valamilyen módon szakmailag ez neki azért egy nagy elégtétel volt, és számomra ez jó volt megélni egyébként. Tehát valamelyes rehabilitálták azokért az évekért, amikor... Igen, így van. Amikor háttérben volt szemét. Így van. Mennyire volt ő aktív még ezekben az utolsó években? Szerintem ő nagyon sokáig aktív volt. Nagyon sokáig aktív volt, nagyon olvasós ember volt, nagyon sokáig összejárt ezzel a Gellért-Sörözős Derzsai bombázást átélő társasággal. Gyakorlatilag a Műszaki Múzeumnak a szívvel lélekkel csinálta, lett a főigazgatója. Ennél fogva egy csomó múzeumigazgatót megismert, az megint egy új kör volt, akikkel ő kapcsolatot tartott. A Műszaki Múzeum egyébként egy rettenetesen érdekes hely volt, tehát oda bejárni, az az igazság, hogy én valamilyen módon ott köteleztem el magam a mérnöki szakma felé, mert ott ezeket a régi gépeket látni, hogy mit hozott létre az emberi kreativitás. Én csak azt tudom mondani, hogy az egy nagy kár, hogy Magyarországon ma nincs műszaki múzeum, illetve van a közlekedési múzeumban egybe
bomba, ha jól tudom, de az, hogy ezek a tárgyak nincsenek kiállítva. Tehát egy fiúgyerek egy ilyen helyre betéved, elhatározza, hogy ő mérnök lesz. Tehát nem, nincs más választása annyira. Most, hogy mondod, annyira sajnálom, hogy apám gépészmérnök volt, műegyetemen végzett, aztán a GTN-nek, a Gépipari Tudományos Egyesületnek volt ő a vezetője. Őt részben a származás, részben meg az 56-os története miatt. Hát egy kicsit hasonló volt az ő története, mint a te apád története, bár talán nem ennyire nyomták le, de azért eléggé, és nem emlékszem, hogy valami műszaki múzeum beállít volna sajnos, pedig érdekes nem volt múzeum. Nem, mert nem volt kiállítva terve. Raktárhelység. Tehát ugye... én ott raktárban bókláztam. A raktárról beszélsz. Aha. Hát a... Nem, tehát hogy ez úgy működött ez a múzeum, hogy, és ezt le is írja ő, nem tudom, ebbe az önmegemlékezésébe, hogy ezt is ilyen humorosan írja, hogy tulajdonképpen haláláig egy raktárnak maradt az igazgatója. Mert hogy azt nem sikerült elérni, hogy ugye itt legyen egy tárlat, egy kiállító tér, tehát hogy általában ezek ilyen vándorkiállítások voltak, és nem tudom, most itt valamelyik dobozban szintén megvan nálunk, az összes ilyen, voltak a szocializmusban, ugye mindenre adtak ilyen bronzplecsniket, és hogy ez nagyjából abból származott, itt van nem tudom, 300 darab ilyen bronzplecsni, hogy ezek a vándorkiállítások működtek, hogy én nem tudom, elvitték ezt a, én nem tudom milyen műszaki emlékeket Brnóba, és akkor Brnóban ott a Brnói Múzeummal közösen bemutatták, és akkor ebből vannak ilyenek. És most egyébként ezek hol vannak ezek a tányok, a közlekedési múzeum? Hogy helyileg hova? Ott vannak a Kaposvár utcában, helyileg még szerintem ugyanott vannak a Kaposvár utcában, egy ilyen szociál épület, raktárépület, most a közlekedésével összevonták, de hogy most a folyosón voltak vitrinek, amikben meg lehetett igen nézni ilyen kiállított ingákat, meg ott mit tudom én. Ott volt kiállítva az első magyar számítógép, ami konkrétan egy szoba volt. Gyakorlatilag ilyen szekvényszerű. És teljesen igazatok van abban, hogy ez nonsens, hogy ez még mindig raktár. Ezt vétek, hogy nem használják arra, hogy a gyerekekben a természet tudományos. Ha más nem, akkor egy virtuális kiállítást lehetne bele csinálni, mert ugye most az is nagyon népszerű műfaj. Ez azért nagyon jó, hogy mondjátok, mert egy másik olyan téma, amivel el kéne kezdeni gondolkodni, erre lehet, hogy lehetne valami forrás szerezni, hát most... Lehet, de lehet, hogy de egyébként nem követjük annyira napra készen, tehát lehet, hogy ott most változott valami, mert azt hiszem, hogy ez, tudom, a Vitézi Dávid most ennek a... Igen. Hát a közlekedési múzeumnak ő a vezetője, én úgy tudom, de vagy pár éve még azt hiszem, hogy ő volt, és akkor ezt valahogy hozzácsapták, de hogy most ezzel ott van-e kezdve valami, vagy nincsen. Hát lehet, hogy hát most, hogy ez mennyire érje el a nyilvánosságot. Ja, hát igen. Nyilván nem csináltak, tehát azért a Vitézinek lehet ötleteket adni. Nem tudom. Meg egyébként jövőre lesz, ez csak úgy most jutott eszembe, hogy jövőre lesz az Apacsa, ugye Apacsának hívtuk a nagyapámat, mert a papát nem szerettem, mert öregítettem, hogy egy ilyen hiú ember volt, és akkor nem tudom, kitalált valami vicceset. De ugye jövőre lesz a születésének a, nem, 2 év múlva lesz a születésének a 100. évfordulója. Tehát 23-as. Tehát akkor lehetne éppenséggel valamit, nem tudom, a múzeummal, vagy annyi folyóiratnak volt a szerkesztője.